Hát ezt nem felejti el az ember, komám. Nem. Ezt nem. Te, miért nem kéred a papírt? Nem adják. Miért? Nem volt benne az ítéletben. Ez nem számít. Más is történt. Semmim se volt. Se pénz, se ennivaló. Felcsaptam vagonosnak. Az mi? Vasúti szajré. 6 hónap. Ezzel aztán elrontottam. Az anyád. De szép helyen laktok.